Hornyák Szilvia avart nekünk egy szép zászlót. Ulavári Krisztinának föl lehet ismerni Inás címerét benne. A falunak készült, nagyon szépen megvarta Krisztinát, megkérjük, hogy megmutatja. Tehát Abonyiné, Hornyák Szilvia varta, nagy tapsavarónőnek, Inás címere, és a kis mazsolett csoport következik most. Jó szórakozást! A mazsolett csoportot kíséri az Inácsi Ifjúsági Zenekar. Nagy taps nekik is! Nagyon szép, én is itt táncoltam egyszer. Annyiban végén lányban. Én is itt táncoltam. Majd mindent megcsinálom. Nézd meg az olvasást.